oda, akkor csak Erikára nézek, a megcsalásról beszélgessünk, és ennek a jeleiről, hogy hogyan fedezhetjük fel igazából a másikban, hogyha úgy feltámad bennünk a gyanú. Vannak más. Hát ha már feltámad bennünk a gyanú, akkor biztos, hogy azért támad fel bennünk a gyanú, mert valamit másképp csinál az az illető, mondjuk más szokásai vannak, azt veszük észre, hogy gyakran túlórázik, vagy nem jár haza, vagy hirtelen a haverjaival sokat eljár, vagy a barátnőivel, vagy rákapott a kocogásra, és onnan egyre hosszabb idő múlva ér haza. De a változás akkor az mindig egy gyanújel? Hát én azt mondom, hogy gyanújelek összessége, tehát az, hogy valaki rákap a kocogásra önmagában nyilván nem szabad, hogy gyanút keltsen. De hogyha közben még egyéb más jelek is feltűnnek, például a mobilját nem teszi ki az asztalra, mindig viszi magával, még mondjuk a mosdóba is. Itt látjuk is közben ugye azokat a klasszikus jeleket, amelyek... Így van, ezek teljesen egyértelmű hétköznapi jelek, elrejti a laptopját, vagy éppen túl kedves lesz, ezt is megfigyelhetjük, hogy a megcsalások kezdetén az egyik fél, a megcsaló fél sokkal kedvesebb lesz a párkapcsolatban. Szívességeket tesz, bókol, próbál a másik kedvébe járni. Aztán ahogy telik el az idő, és hogyha az a harmadik fél megmarad, akkor épp az ellentétes viselkedés lesz, hogy hirtelen nem csinálja meg azokat a dolgokat, amiket eddig megszokott, például nem pakolja ki a mosogatógépet, vagy nem segít valamit megcsinálni, nem vasalja ki az inget, amit eddig megcsinált. Ugyan azok a tünetek jellemzők általában a férfiakra és a nőkre is, mert vagy az, amelyeket most elsoroltál, azok inkább mondjuk minket férfiakat jellemeznek? Hát én szerintem a nőket is ugyanezek a tünetek jellemzik, de azon kívül, hogy mi a jele a megcsalásnak, szerintem sokkal fontosabb az, hogy kik a megcsalók, tehát hogy hogyan tudjuk őket fölismerni, nem csak a jelekből, hanem... Hát igen. De mi, ez most arra gondolsz, akik már eleve, tehát hogy ilyen típusú férfivel, illetve nővel már le se álljunk? Megint rám mutattál. Ezt hogy fogom kimagyarázni? Először is vannak statisztikák, amik azt megmutatják nekünk, hogy kik azok az emberek, akik sokkal inkább fogják megcsalni a párjukat, mint a többiek. Kik? Igen, na, nem is nézek a Például, akinek 13-nál több szexuális kapcsolata volt a mostani kapcsolata előtt, azok sokkal nagyobb valószínűséggel fognak félrelépni. 1. 2. Akik 5 évnél hosszabb ideje élnek párkapcsolatban, ott sokkal nagyobb eséllyel történik megcsalás, mint rövidebb kapcsolatokban. Vannak statisztikai adatok. 2012-ben Magyarországon készült egy felmérés, miszerint a nők 53, a férfiak 51%-a lépett már félre. Tehát egyáltalán nagyobb nem igaz. Százalékban lépnek. Így van, egyáltalán. Hát ez közel azonos, ugye a statisztika 1%-ban azért világos. Nem tud igazából akkor nem a férfiakra jellemző, mint amit általában hisznek. Így van, lehet, de hogy már nem a férfiakra férfiakra jellemző ez a viselkedés, hanem jellemző bizony a nőkre is, és egyáltalán nem az a felállás, hogy a nős férfiak szingli lányokkal kezdenek, mert hogy a szingli lányok nős férfiakkal már nem akarnak belemenni kapcsolatba, hiszen sokkal erősebb az öntudatuk, hanem inkább családos nők, családos férfiakkal lépnek félre. Na hát akkor most itt néhány... Nem nézhetek rád, hát ez a teljesen amikor beszélsz, akkor sem. Nem, tehát akkor... Figyelek. Ugye, amikor kiderül egy kapcsolatban, hogy megcsalás történt, mit lehet tenni, hogy újra összerendeződjön a két fél? Ez a nagy kérdés, hogy egyáltalán lehet-e még őket összehozni? Mielőtt erre kitérünk, előtte azért még azt tisztázzuk, hogy mit értünk egyáltalán megcsalás alatt. Tehát itt megcsalás alatt értjük azt, amikor valaki egy szeretőt tart fenn, és párhuzamosan futtat két kapcsolatot, vagy mondjuk egy éjszakás kaland is megcsalásnak számít-e? Mit jelent a hűség, mit jelent a megcsalás, azt a partnereddel egyeztetned kell, mielőtt komolyabb elköteleződés fellép közöttetek. Mondjuk ez a kapcsolat kezdete utáni első-második hónapban meg kell beszéljétek egymással, hogy figyelj, neked mit jelent a hűség? Ha csokolózok valakivel, az már hűtlenség? Ha fölveszem a telefont valami nőneműnek, az már hűtlenség? Hogyha rámosolygok a pénztáros nőre a boltba, az már hűtlenség? Ezt meg kell beszélni, és ezt általában nem beszélik meg egymás között
a pár tagjai. Mert valószínűleg azért... ez kellemetlen erről beszélni. Meg még abban az időben még Persze, egymásra figyeltek nagyon, nem? Tehát azért azt mondod, hogy az első pár hónapban, hát szerintem olyankor az ember a kapcsolat első pár hónapjában csak és kizárólag a másikra figyel. Meg olyan, igen, meg az már eleve az első pár olyan hónapban, igen, bizalmatlanságot tűnt az, hogy te már erre gondolsz. Épp ellenkezőleg ez tovább növeli majd a bizalmasságot egymás között, hogyha erről beszéltek. Amikor a párkapcsolati összeillést vizsgálom pszichológusként, akkor 7 dimenzió mentén nézem, hogy a nő és a férfi összeillik-e. És az egyik dimenzió bizony a hűség és hűtlenség kérdése, hogy miben állapodtak meg egymással, hogy egyáltalán beszéltek-e róla. Hiszen az, hogy férjhez mész vagy megnősült, ki fogja neked garantálni azt, hogy soha többet nem leszel szerelmes? És ha szerelmes leszel, akkor milyen forgatókönyvek vannak közöttetek erre a szerelemre? Mert hogy mondok erre egy triviális példát. Például van egy nő, aki bejár egy étterembe, és ott egy pincérfiúval jót beszélgetett. Majd egy 2-3 nap múlva megint bemegy az étterembe, a pincérfiúval megint jót beszélget. Kialakul közöttük egy szimpátia először. Mennyire jó az a kapcsolat, hogyha ő hazamegy a kapcsolatába, és a partnerével meg tudja ezt beszélni, hogy képzeld el, az a pincérfiú, az milyen jó beszélgetés volt vele, milyen szimpatikus volt, vagy milyen sármos volt, mert akkor ők tudnak egyeztetni egymással arról, hogy a nőnek mi hiányzik a kapcsolatból, hogy felkeltette az érdeklődését a pincérfiú. Értitek? Ez nagyon-nagyon komoly érzelmi érettségkel szerintem, hogy ezt meg tudják beszélni. Az a baj, hogy a párkapcsolati érettség az a kezdetektől fejlődik. Ugye a szerelmi képesség és a párkapcsolati érettség úgy kb. 3 éves korunktól, sőt 0 éves korunktól fejlődik, mert az édesanyával való kapcsolatunk már eleve el fogja dönteni azt, hogy mennyire tudunk kötődni az adott partnereinkhez. Tehát, hogy ez fejlődik, ezt fejleszteni kell erről beszélni, pont ezért kell beszélni, hogy amikor majd érett fejjel bele szeretnétek lépni egy elkötelezett kapcsolatba, akkor megfelelő játékszabályok szerint tudjatok játszani egymással. Hú, hát sok kérdésünk van nekünk is. És gondolom, hogy önöknek is rengeteg kérdésük van, úgyhogy bátran hívják Erikát. 0630, bocsánat, a műsor ideje alatt itt lesz velünk, és a végén azért majd várunk még vissza, hogy mesélj a kérdésekről nekünk. 0635 15 93 99, tehát Rózsa Erika szexuálpszichológus lehet hívni, megcsalás témakörében, és akkor kedves Erika, ahogy Nán úr említette, akkor majd visszavárunk a műsor végén. Köszönjük szépen! Rózsa Erika szexuálpszichológussal folytatjuk, akitől önök is kérdezhettek, illetve ugye már a műsor elején beszélgettünk. Milyen kérdések jöttek, Erika? Sokan telefonáltak, nők és férfiak is egyaránt. Érdekes volt, hogy a korosztály 35 és 45 közötti emberek hívtak föl, fele nő, fele férfi, és ők 3... a legérintettebbek? Igen, ők a legérintettebbek amúgy. 3 téma rajzolódott ki, ami mentén így be tudok számolni. Nyilván az ő életük titkos, nem akarom elmondani részletekben, hogy mi a probléma. Bár ugye nem ismerjük őket. Tehát mert ugye nem ismerjük őket, átlagolom őket, és akkor így nagyjából mindenkire igaz lehet majd. Az egyik témakör az az, hogy ha a partnerem nem szexel velem rendszeresen, az vajon jelenti-e azt, hogy félrelép? Ez egy elég érdekes, izgalmas kérdés, hiszen beindul egy párkapcsolatot, ugye van egy dinamikája a szexuális életnek, és hogyha ez egy hirtelen alább hagy, vagy esetleg teljesen el is múlik, akkor ez vajon jelenti-e azt, hogy a partner megcsal bennünket. Ez volt az egyik kérdéskör, amivel hozzám fordultak. Nyilván ilyenkor... Itt akkor tulajdonképpen a korábbi szexuális aktivitáshoz kell viszonyítani, vagy van egy olyan szám, amellyel nekünk operálnunk kell, vagy amelyet jó, hogyha tisztában vagyunk, hogy mi ennek a korosztálynak a megfelelő. Inkább úgy gondold végig, hogyha rendszeresen kezdeményezel a feleségednél, és nincs oka, hogy visszautasítson téged időről időre, akkor egy idő után ugye felmerül benned a gyanú, hogy a feleséged miért nem akar veled szexuális életet élni, holott korábban aktív volt, korábban kapható volt a szexre. Na most a kérdések egyik fele ugye körül forgott, hogy az, hogy elmarad a szex, az egyértelmű jele a hűtlenségnek, de nem. Nyilván, hogy kellenek hozzá más jelek is, a szokásváltozás, hogy a különböző elektronikai tárgyakkal hogyan bánik az ember. Nagyon érdekes az, hogy ilyenkor nem szabad egyszerre a másikat megvádolni azzal, hogy félrelépett, hogy megcsalt bennünket, mert hogy lehet, hogy nem azért nem szexel velünk a partnerünk, mert külső kapcsolata van, hanem egyszerűen egy olyan életfázisban van, ahol leterheltebb, elfoglaltabb, a férfiaknál ugye az egzisztencia
pszichoszociális problémák a merevedésre egyértelmű hatással vannak, akkor a nőknél mondjuk egy gyerekszülés utáni visszatérés a szexualitásba az sem zökkenőmentes, lehet, hogy depresszív, lehet, hogy trauma érte volt, ami miatt csökkent a szexuális vágya. Hogyha én egyszerre bevádolom a partneremet azzal, hogy ő neki biztos, hogy van valakie, és nem próbálom megérteni az okát, hogy az ő szexuális aktivitása miért csökken, akkor így tovább növelem a távolságot kettőnk között. Hát akkor gondolom nagyon fontos az, hogy kommunikáljunk mindenképpen, és hogyha úgy érezzük, hogy megoldhatatlan ez a probléma, akkor forduljunk szakemberhez. Nagyon szépen köszönjük Rozs Erika szexuálpszichológusnak, hogy itt volt nálunk, és hogy ezt a sok-sok kérdést megválaszolta. Sajnos gondolom, hogy rengeteg kérdés érkezett, de hát akkor így lehetett most egy picit órákat erről beszélgetni, gondolom. De hát szerintem majd ezzel a témával még azért fogunk foglalkozni, vagy így. Köszönjük vagy szépen. Köszönjük szépen, hogy itt volt nálunk, és hamarosan folytatjuk. Csoki diétával. Bizony. Hát kíváncsi leszek. Folytatjuk.